Ipodos LMG-vel lőnek délről C-re. Megvan. Még van egy gyalog. Látom. Ott voltam Nem meg a győznek, Harris. kifogytam a gázból most. Új. Hol az a rohadt helicopter? Mind a hármat leszettem, de egy... Nem, kurva jól csinálják. Kilőttek a heliből. Egyszerűen egymásra születnek. Most még annyi, hogy a Dox jól Toronyba el tudja szenvedtek? húzni az alt. Jönnek a C-hez, CC-hez jönnek hárman. Az alt elhúznák, akkor rámegyek a hajóra. Vagy a Dox Jobbra, elhúzza az jobbra, alt. jobbra! A C-t A vigyétek ám. Dox, menjetek le Csináljuk. oda a ponton a hajó helyére. Oda, ott vagyok már. Ja, vagy nem tudom ki van. Én vagyok ott. Jó, én meg megvárom a nagy hajót. Alattunk vannak. De még próbáljuk tartani. Szép, tartsát. Tamás, gyere át a squadomba. És gyere ide a hajópontra. Mennek arra. Mindig jövök C-re, ha tudok, segítek. C-t bebasztuk. Esik, gyertek segíteni. C is esik. Alt ne hagyjátok. Hát de mindjárt megdöglök, ha nem jön valaki. Egy megvan. Jön a heli. Kurva. Helit kiszedtem. Nem az a baj, hanem hogy most ők húzták el. És még a pont az még mindig... Még a hajó az még mindig nincs meg. Hát addigra mondjuk odaérek én is a izével. Gyere, szüless már rám. Gyere, Maci. Nem született senki rám, bazd meg. Micsoda, rác? Nem, nincs meg. Hát de, Mi jó, csak ketten egyen. vagyunk ebben a nyomorult squadba, hát. Bill, szüles rám és téd a heli. Jobb oldalon ülök. Jó. Még nem várja, átlépek a másik squadba. Bocs, jelez. Semmi? Ott egy csávó. Oké, jöhet. Jöhet. Hol? Karcosnak spottoltam egyet B. Dobják el toronyba. Ugorj a vízbe, jó? Bántom a hajót. De akkor ne... Basz meg! Ez mi a faszom volt? Semmi, hát hatan védik a izét. Meg a D pontról lő a gyerek a 1088-a. Itt van valaki, tudom. szálljon Meg, ki. szétlőtték a tévét a hajónál. Ezt nem hiszem el, az meg. Gyertek, szálljatok be. Ben vagyok az épületromba és onnan kill a 1088-al. Az Na, a vigye a gyerek, az izé, a spam pontra. szépen 88 Pont, négyszeres pont, pont. égi ember, itt mindenkit az arat Onnan le. megyek. Uti cheater. Kurva Hát anyját. nem is hiszem, hogy más lenne. Ugorj bele! Nem lehet így lőni azzal, ilyen messziről. Bent vannak az árokba ketten. Jó, persze, te is menj. Hagyjad már. Ezt bazd meg a kurva cheater anyját. Na jó, befejeztük a Célre, hülyeskedést. célre, gyertünk. Célre. Gondolom Claymore nem lehet. Lehet. A párok. Hát most Nem tudom, spottoltok, basz meg, mellette Vannak a rohanok el. toronyba. itt már nem érdemes izéval jönni, úgy látom mérnökséggel. Na dehogy nem. Vagy izének kell lenni, vagy medicnek, vagy support. De. Szóval azért voltam a hajóban, hogy senki nem született. Nem állunk rosszul, nem. Mi a Jobban faszom állom ide? mindeddig, de a stalkernek a kurva anyját bassza De szába. nézd a tiketekre és akkor rájössz, hogy már bukjuk. Nem. 157, 253. Simán. És hány pontunk van stabilan? Sem mennyi. Jó van, de hát most Hagyjuk, hát rámegyünk izére. Káderkolba az egyedül megnyerte volna az előző kört. Érdekes, most visszafogta magát. Megyünk arra, jó? Brugo, segítlek helikopterrel. Annyi dolgotok van C-t tartani. C-t mindenki tartani. Itt vagyunk, Tartsa, jó? hát Csak szóltam. nyugodjál. Na most eljöttünk D-re. Köszi. Kocsi a lesz. Ez az. Bocsi. Szerintem kiugrott belőle egy. Hit Aha. 34.